Milyen csodás ez a reggel. Menjünk, együnk valamit. Mármint nem mintha éhes lennék, de attól függetlenül ez itt lesz. Menjünk ki, nézzük meg a postát. Egy könyv, nézzük meg mi van beleírva. Kedves honfitársaim, a választást elbuktam. Ezért megbízlak titeket azzal feladattal, hogy Magyar Péter titkos bázisát keressétek meg. Aláírás Orbán Viktor. Hú, hát erről értesítenem kéne Matyit. Ding dong! Ó, szia! Szia, Matyi! Vagy nem tudom milyen neved Szia. igazából, te vagy az új lakos, azt tudom. Olvasd el ezt a könyvet. Ugye milyen érdekes? Nagyon menő. Nekem ez nagyon hivatalosnak tűnik, úgyhogy én azt mondom, hogy menjünk és keressük meg azt a titkos bázist. Na gyere, menjünk! Na akkor menjünk. Na, ide is értünk! Na, Matyi, itt is nem is tudom, hogy vagyunk. ez mi. Ó, itt tábla. Magyar Péter titkos bázisa. Fideszeseknek a belépés tilos. Hát én nem hiszem, hogy fideszes vagyok, szóval akkor menjünk is be. Gyere. Ó, nem tudunk átmenni az ajtón. De most mit csináljunk? Kéne ide egy kar. De honnan szerezünk egy kart? Én tudom azt, hogy hol van. Ó, te tudod azt? Hogy hol van? És tényleg itt van. Ezt nem is gondoltam volna. Na. Gyere, szedd ki a kart, azt vigyük. Na nyissuk ki. Oké, akkor menjünk. De titkos. Magyar Péter titkos bázisa. Hát ez már most nagyon titkos. Ó, itt van egy lávás kis parkűr. Menjünk végig rajta. De Hoppá, meleg ez a lába. hoppá, hoppá, és BUM! Itt is vagyunk. Magyar Péter titkos bázisa. És amúgy itt van egy kuka. Nagyon praktikus volt a gyerek. Na minden, menjünk be, nézzünk szét. Árad a Tisza. Még hát értem, mivel ő maga Magyar Péter. Nézzünk körül itt. Itt van neki egy kis ágya. Minden ilyen cucli. Nagyon szép De szép ez a bármi is kecó. legyen, az van neki. Nem is gondoltam volna, hogy ilyen csodás lehet ilyesmi. Úgy eléggé jó kis bázis ez, mit is mondhatnék. És jön a Magyar Méter! Ezt Jön csukjuk Magyar be, és Méter! bújjunk el! Hova bújjunk el? Hova bújjunk el? Én tudom, hova bújjunk Brilliáns el. ötlet. Ezt csukjuk be. És addig maradjunk itt addig, amíg el Kusszoljunk. nem megy. És addig maradjunk csöndbe. Jaj, ne! Megtudta, hogy mi itt voltunk. Tudom. Most mit kezdjünk? Mindjárt le fogunk bukni. Kussoljál. Ne gyere be, ne gyere be! Megtalált minket! Futás! Futás! Takarodjunk. Parkőrmester vagyok, gyorsan menjünk, gyorsan! Csukjuk rá! Jó, menjünk innen! Gyerünk, fussunk! Nem megyünk vissza! És Ez nagyon közel volt, hogy elkapjon a Magyar Péter. Ez jobb lesz, ha kialszom. Jó éjszakát.